Ha valaki nem akarja letenni, az úgyse fogja letenni. Ha valaki le akarja tenni, meg úgyis leteszi. De csak legyél ott. Sziasztok! Ismét egy személyes témát hoznék most hozzád. Az elmúlt időszakban nagyon sokat említetted azt, hogy menjünk segítőhöz, ne menjünk segítőhöz, ezeknek különböző részeit, hogy ugye volt olyan nézőpontod, hogy a segítőhöz járás az tud terelés is lenni, Igen. És nem biztos, hogy előrébb vagyunk, bár nem kell előrébb lennünk, de mégis, tehát hogy nem biztos, hogy az az indok, amit te szeretnél, azt megkapod ugye a segítőtől. Igen, ezt arra példára hoztam föl, hogy ugye a spiritualitásban, ugye aki elkezd önismerettel foglalkozni, hogy általában azt látom, nagyon sokan a nagy többség, de lehet, hogy ez már nem így van. De régen ugye ez volt, hogy láttam, hogy mindenki mindenkihez jár, és ugyanott tart 10 éve. És ezt nagyon sok emberrel látom. Nagyon sok emberrel láttam régen, de ez még a 2000-es évek előtt volt. Ugye ezt föl szoktam mindig hozni Somama a Gésát, aki ugye, ja, most mindegy is, szóval, hogy megy ez tehát hogy ez a mindig tisztítunk, és amikor már tudod, 15 éve tisztít valaki, akkor általában el szoktak az emberek gondolkodni ilyen 3, 4, 5, 6, 10 év után, nagyon sokan, nem mindenki, hogyha ennyit tisztítok, és még mindig vannak cuccaim, akkor lehet, hogy ez így. Tehát, hogy ez a segítőhöz járás, ami természetesen egy csodálatos folyamat, hiszen a segítőhöz járás segít arra rájönnöm, hogy nem kell segítőhöz járnom. Tehát, hogy minden rendben van, járjatok segítőhöz. De ugye erre hívtam fel a figyelmet, hogy a segítőhöz járás nem az lesz a megoldás, hogy te elmész segítőhöz. De, és akkor pont erről papoltam a múltkor. Igen, pont a legutóbbi klubon igen. Pont erről beszéltél, hogy aminek az lett a kimenetele, hogy végül járjatok. Is jó, és járjatok, mert hogy kibeszélni a dolgokat jó, de kaptam olyan visszajelzést, hogy aki hallgat téged, hogy ez most ellentétes, hogy akkor most járjunk, vagy ne járjunk. Ez a baj, igen, most ez egy üzenet nektek, hogy amit mondnak, az nem szentírás, mert nem úgy érted, ahogy én mondom. Tehát amit kihagyják a mondatok a számat, azok a mondatok úgy nem igazak. Minden helyzetben mindig úgy. Tehát úgy, ahogy a mondatot leírjuk, és az úgy, mint hogyha egy ilyen szentírás lenne, amit be kell tartani. Nem. Mert mindig lesz egy olyan dolog, ahonnan nem igaz. És semmit se fogadjatok el tőlem mindenféle módon. Viszont bizonyos helyzetekben, bizonyos módon az egy nagyon nagy igazság lehet számodra, amit itt elmondok, hogy inkább azt mondom, rávilágíthat benne bizonyos dolgokra. Tehát aki jár segítőhöz 10 éve, és még mindig old, neki ez egy nagyon nagy felismerés lehet, hogy rájön, hogy basszus, igen, tényleg, hát akkor nem velem van a baj, hogy nem tudtam megoldani, mert 10 éve járok nem tudom milyen a nőiségemmel, vagy férfiságommal segítőz, de még mindig vannak párkapcsolati problémák, és akkor lehet, hogy nem velem van a baj, mármint úgy, hogy velem, hogy nem én csinálok valamit rosszul. Ez lehet, hogy egy megoldás. De ugyanakkor meg annak a felismerése, vagy itt szakítottalak félbe, hogy mit mondtam az előző klubban? Az előző klubban azt mondtad, hogy az lett a verdikt, hogy de járjunk nyugodtan. Mert hogy a kibeszélés az, amikor meglátod, tehát, hogy másik által az csak egy tér arra, hogy te magadat meglásd, és magaddal szembesüljél. Igen. És ilyen motivációval meg igenis járjunk és menjünk, persze. Mert hogy ez is csak egy eszköz arra, hogy magadat jobban megismerd, és találkozz önmagaddal. Igen, annyiban módosítanám, hogy ez nem egy motiváció, hogy menjünk, mert nem cél, hogy menni, hanem egyszerűen ott találod magad, és tükröződik benned az, hogy amit éppen megélsz, azt valamiben tükröződik, hogy amit te megélsz, az kézzelfoghatóvá tesz itt a 3D-ben. Uh-huh. És ez lehet egy formája, hogy te egy segítőnél mondod el azt, éled meg azt, ami benned van. De ugye ez megint egy nagyon fontos dolog, hogy nem azért mész el egy segítőhöz, hogy segítsen. És ugye ez a... Igen, tegnapi beszélgetésen barátnőmmel 1 órán keresztül próbáltam ezt átadni, ugyanezt, amit most elmondtál, és tök érdekes volt hallani azt, hogy mennyire még mindig azt tud beragadni, hogy de igen, valaki mondja meg nekem azt, hogy mi az, ami nem jó velem, mi az, ami nem jól működik bennem, miért csinálom ezt magammal, és mit kell csinálnom, mert hogy ebbe vagyok 20 éve, és nem tudom megoldani. Igen, és próbáltam elmagyarázni, hogyha ez a cél, és mondta, hogy ő most mindenképp felkeres valakit, és mondtam, hogy ha az a cél, hogy ezt meglásd, és segítsen rajtad, akkor nem fog működni, hisz nem működött az elmúlt 20 évben sem.
És éreztem azt a blokkot, és éreztem azt, ahol ez így egyszerűen nem megy be, hogy ne ezért menjünk el. Ezzel nem tudunk mit csinálni. Ez egy olyan ősi program, hogy majd egyszer ő ráébred erre. És akkor itt jön be a kérdés, hogy te segítőként hogy tudsz segíteni rajta? Tehát, hogy most hozzád jött volna, hiszen te is coach vagy, ugyebár, tehát hozzád eljön ez a hölgy, és hogyan tudod neki átadni azt, amit nem tudsz átadni. Igen, és pont annyiszor eszembe jutsz, amikor mondod ezt, hogy de hát hogy mondjam el, és hogy mondjam máshogy, amit már amúgy is mondok, és tényleg van egy pont, amikor tudod, hogy nem megy be. Na és igazából a videó, ami ihlette a videót, az az, hogy szintén egy segítő kuncsista. Jaj, nem szeretem ezt szót, de... Jó, egy segítő, aki volt már táboromban, igen. A nézőpontjaidat. Köszönöm. Nagyon szépen mondtad. A HRS-én hallgatja a nézőpontjaidat. Feltett egy olyan kérdést, amivel szerintem tök sokan küzdöttünk, vagy hát kihívás számunkra így a segítő szakmában, hogy lehet a kettőt, ez volt konkrétan a kérdés, hogy a túróba tud a kettő együttműködni, mert ugye, ha mondjuk a Kuno-féle nézet, így van, meg mondjuk az a segítőpálya, amit választottál, hogy ez most coach, családállító, pszichológus, teljesen mindegy, mert ugye tanulunk valamit, segítők akartunk lenni annó, és most elérkeztünk egy ilyen kereszteződéshez, útelágazódáshoz, hogy most... Nem kereszteződés, nem útelágazás, de folytasd. Okay. Igen, elkezdtünk ide kereszteződés útelágazáshoz, hogy? Hogy ezt hogy lehet a kettőt együtt csinálni, hogy ne akarjak segíteni, mert ugye te azt tanítod, hogy ne azzal a céllal legyél ott valakivel, hogy megments, segíts neki hatással, mert ezeket nem tudod ugye csinálni. És ez teljesen látszólag szembe megy azzal, amit mondjuk mi megtanulunk. És... De már meg is válaszoltad, hát így. Mondtad, hogy együtt, tehát nem azért nem útkeresztezés, hanem együtt a kettő. Igen, és pont ezt akartam elmesélni, hogy ez például nálam hogy volt. Mert... És akkor így válaszoljak most egy kicsit ugrálok, igen. Nem. Mindjárt jöhet ez, hogy elmesélted, hogy volt. Hogyan tudsz úgy kócsolni, vagy családállítani, hogy nem akarsz segíteni? Hát így. És elképesztően működik, hogy gondolj be, hogy én is ezt csinálom, hiszen én is valahol egy coach vagyok. És akkor itt vannak a videóim, amik ugye próbálom megmondani, nem tudom, 4 éve ezekben a videókban, átadni a tutit, úgyhogy nem lehet átadni a tutit. És mégis, amikor találkozok emberekkel, mondjuk összefutok az utcán, és akkor fölismernek, és mondják, hogy Úristen imádja a videóimat, és miért imádod a videóimat? Én nem csinálok semmit. Tehát nem, hogy és akkor jön egy e-mail, hogy Úristen, mennyit segítettem neki az elmúlt 2 évben, hogy miattam nem lett öngyilkos. És mondom, mi van? De hát én nem csináltam semmit. És ez a csoda, amit tudok mondani így a segítőknek, hogy te csak legyél önmagad. Tehát te add önmagad, ami a lényedből jön, mondd el azt, ami a te lényedből jön, és úgy se tud segíteni. Tehát azt, amit te szeretnél, hogy a másiknak jó legyen, hogy ő eljön a problémájával, hogy nem tudom, mondjuk a bőség probléma, nem tudsz neki segíteni, hiszen gondolj bele, hogy itt volt az előző videó, ahol van a bőség, ugye? Hányszor jöttél hozzám idézőjelbe téve, hogy segítsek neked a bőségeden, ugye, és akkor nem tudtam segíteni neked a bőségeden, holott mindent elmondtam, amit csak el lehetett. Tehát ez nem segített neked, mert ez neked kell. De mégis ott voltam melletted úgymond, vagy veled, vagy egy videóban, vagy egy elvonuláson, hogy mégis valami történt. Tehát tudtam neked segíteni? Egy szinten nem, de egy szinten igen. Na hát, és ez a válasz erre a kócsos kérdésre, hogy te egy szinten nem tudsz segíteni annak az embernek. Tehát fölösleges, és ez a lényeg, te fölösleges segíteni akarnod. Tehát fölösleges célt kitűzni. És bátran legyetek segítők, kócsok, családállítók. Üzenem neked, aki tudod ki, aki családállításra fogsz most menni. Tehát menj tanulni. És hogy legyél bátran családállító, de úgyse tud segíteni. Tehát aki nem akarja letenni, az úgyse fogja letenni. Ha valaki le akarja tenni, meg úgyis leteszi. De csak legyél ott. És ez a csoda, tehát ez a létezés csoda, és ezt fedeztem föl az elmúlt években, és ezt imádom, hogy ez a szivárványbuki, hogy egyszerűen a létezésünk mennyire áthatja a másikat. Amint úgy, hogy mennyire nem hatunk, de mégis milyen csodálatosan támogatjuk egymást. És ez a közös
közös létezés az egy fantasztikus dolog, és egyáltalán nem úgy működik. Nem az, hogy én adok neked valamit, és akkor te kapsz tőlem valamit. Egyáltalán nem úgy működik. Hanem te létezel, és ezek az egymásba tükröződések teljesen, tehát hogy az, ami ezért ez volt ez a példa arra, hogy én létezem, és elképzelésem sincs, hogy a létezésem milyen hatás idézőjelben van. Tehát, hogyha én tudni akarom, hogy én nem akarom, hogy te öngyilkos legyél, akkor az már milyen szörnyű ez, hogy én bele akarok avatkozni másnak az életébe. Tehát, hogy ez honnan mered a bátorságot venni, hogy te megmondd a másiknak, hogy mit csináljon. Tehát, hogy ez eleve az én jobban tudom, ugye? Az ősság, hogy én jobban tudom. Tehát ez a kócsolásnak a ősbűne, amit ugye a Nórival a videóban elmondtunk, az ősság, hogy te mint kócs, akkor te jobban akarod tudni nála, hogy neki mi a jó. És erre nagyon figyeljetek, hogy ez ne legyen ott. Igen. Megosztatok egy saját példát? Persze, bennem ez persze, hogy volt. Amikor ez így megütött részedről ez a fajta szemlélet. Nagyjából 1,5 évvel ezelőtt, akkor nekem volt egy időszak, konkrétan 1 év, amikor annyira hányingerem volt az egésztől, hogy azt mondtam, hogy ki se akarom mondani, hogy coach vagyok, mert nem akarok segítő lenni. Tehát, hogy a teljesen másik oldalra pattantam át, hogy én most akkor is semmit, se egy poszt, semmiért le nem írom még egyszer azt, hogy kísérek valakit, támogatok valakit, segítek ránézni, ezeket így, tehát, hogy megjelent ez a fajta. Hát én ezt nem tudom csinálni, amit tanultam, amiről azt hittem, azt én most már így nem tudom csinálni. És tök érdekes, hogy át tudott formálódni egy olyan dologgá, hogy már nem akartam sehogy hívni magam, hiába volt kiírva, hogy coach, és azt kezdtem el észrevenni, hogy amit te is most említettél, hogy egyszerűen csak jelen vagyok a másik emberrel, és mondom, ami belőlem jön, és beszélgetünk, és semmi mást nem akarok, csak ott jelen lenni vele. És ez elvitt egy teljesen más irányba, nem a klasszikus coach, hogy akkor most célhatározás, hogy most akkor napi rutin, szokás kialakítás. De egyébként ez nagyon jól tud lenni. Tehát ezek is eszközök. Igen, és tud működni. Igen, tehát ugye erre szükség lesz a napi rutinra, tök jó lesz, hogy ezt igen. Tehát ugye ezek nem azt jelenti, hogy mindent dobjunk ki. Így van. Csak a hogyan. Igen, és mondom, nagyon meglepett, hogy ez így át tudott fordulni, most már tök máshonnan kommunikálok, és eltűnt benne ez a segíteni vágyás, hogy most akkor meg akarom mondani a tutit, és már nem úgy mondom, hogy én meg akarom mondani a tutit, hanem egyszerűen csak mondom, ami bennem van. És ez mindegy, hogy coach vagyok, vagy ki nem vagyok, és van ez, aki erre rácsatlakozik, és azzal éppen ott tudunk alkotni, valakinek meg nem működik. De tök jó volt, hogy kaptam ezt a kérdést tegnap, hogy akkor a túróban lehet így a kúnós szemléleteket és a tanult, nagyon segítői szakmát összehozni. Most egy nagyon fontos dolgot fogok mondani, úgyhogy ezt nagyon nem fogjátok szeretni, és nagyon nem fogjátok meghallani, hogy leszarod a másikat. Ezt tudom, hogy ezt mindenki, ezt nagyon nem bírjátok, mert tehát, hogy azért mondom ilyen vulgárisan, nagyon mondom ilyen túlzóan, hogy ez a titka, hogy nem az, hogy mert együtt kell vele éreznem, mert nagyon sok ugye coach így azt érzi, vagy segítő, hogy akkor, ha ő nem tudott rajta segíteni, akkor mi lesz vele, meg stb. Tehát, hogy nem tudsz felelősséget vállalni a másik. Ez most szépen mondtam, a leszarod a másikat, hogy nem tudsz felelősséget vállalni érte. És abban a pillanatban, hogy te ezt elengeded, akkor megszűnik az, hogy nincs rád hatással, hogy ő mit kezd vele. Ez ugyanez, mint amit a bőségről beszéltünk, hogy te ne akar tudni, hogy neki mi a jó. Tehát ugyanaz, hogy mint a bőségnél, hogy ne akar tudni, hogy neked mi a jó. Igen, viszont itt volt egy pont, amikor bennem az is megjelent, hogy akkor nincs is szükség erre, akkor én már nem is akarok coach lenni. Ez így van, mert valójában nincsen szükség rá, de valójában pedig emberek, itt létformák vagyunk, és ez csodálatosan működik, már látom tisztán egyértelműen, hogy egy csodálatos dolog, ahogy összedolgozunk és hatunk egymásra. És miért ne lehetne ezt egy valamilyen keretbe önteni, hogy most ő eljön hozzád, és ad neked valamennyi pénzt, és közben ez, hogy ti mit éltek meg közben, az úgyis az lesz a lényeg. De ez ugyanolyan dolog, hogy tulajdonképpen itt a videók, itt vannak ezek a videók, mégis mennyi ember mondja azt, hogy Kuno, segítettek nekem, rengeteg ilyen e-mailt kapok. Én nem is akartam segíteni, nem azért csinálom, hogy segítsek. Nem tudsz más csinálni, és jön belőle. Nem tudok más csinálni, Egyszerűen fogja a kezem, és ír a Nórira és a Renére, hogy mikor jöttek át videót venni, tehát hogy nem tudom, tehát nem. Igen.
Amivel én még így szembesültem, azt akarják tőlem, hogy mondjam meg ez a nagyon tutit. Jó. És ez akkora nyomást tud egyébként rakni a másikra, és hogyha még az előző szemléletet nézem, amikor csak a coachingban voltam, és nem most, hogy teljesen rád tudja a másik a nyomást, vagy rád akarja a másik a nyomást rakni, hogy meg azt, hogy mondd meg a tutit, hogy én miért ezt érzem, hogy miért az, miért ez, és miért amaz. És szerintem ez is ott így belül kavarok, hogy akkor, ha te nem mondod meg a tutit, akkor itt hogy tudsz ehhez úgy igazából csak úgy benne lenni. És itt ez a lényeg, hogyha te ilyen ember jön el hozzád, akkor ugye te még nem tudod leszarni őt, igen. Ezért jön el ilyen ember hozzád. Igen. De amikor eljön valaki, és ezt fog érezni, hogy te leszarod őt, ezt most így nagyon szépen mondom egyébként, de tényleg ezt érzi, akkor az elképesztő dolgokat fog benne beindítani. Később 2 dolog történik vele, vagy azonnal rohan egy másikhoz, ahol meg fogja kapni ezt, neki megmondják, és akkor megy az ördögi kör, és soha nem fog belekérni, vagy felismeri, hogy ez itt van valami. És ez egy titok arra, hogy te ebből a hozzáállásból, hogy te milyen, tehát ez a titka, hogy te milyen módon csinálod ezt a kócsolást, ez fogja meghatározni az egészet. Hogy ezt a leszarom, hogy ez alatt azt értem, hogy nem érdekel téged, hogy vele mi van, hiszen nem érdekelhet. Nem adhatsz neki választ. Tehát pontosan tudom, úgyse hallja meg azt, amit meg akar hallani. Ezt nálam jobban senki se tudja, ezt most kicsit tudok, de tehát, hogy nagyon durva, hogy ezben rengeteg tapasztalásom van, hogy rengetegen megkérdezik tőlem, hogy mondjam meg neki a tutit, és én ebben nagyon jó vagyok, nyilván én meg tudom mondani a tutit, de hát látom, hogy nem hallja meg. És a viccesek azok a legviccesebb dolgok, amikor valaki kérdez tőlem valamit, mondok neki, és látom, hogy nem. És mondom, mondd vissza, mit mondtam. És nem tudja elismerni. Nem, a saját sztoriát mondja tovább. Igen. Amiben van, tehát én arra akarom a választ, légy arra válaszol. Igen, és nem hallja meg. De most ez egy vicces sztori volt, amit meséltem, tehát pontosan én is azért hagytam abba a személyes kócsolást, mert láttam, hogy semmi értelme nincs. Mert mondom, minek mondjak el neked olyan dolgot, amit leírok egy könyvbe, olvasd el, és ugyanezt mondanám neked is. Tehát nem az információ hiánya, hogy az információ az, ami segít. Tehát nem az a lényeg, hogy te megmondd, hanem az a lényeg, hogy te ki vagy közben. És nyugodtan menjünk segítőkhöz. És nyugodtan menjetek segítőhöz, csak ne azért, hogy megoldja a problémáitokat. Ja. Jó. De ezt már meséltem én is több videóban, meg táborban is mindig elmesélem, hogy én is voltam, amikor elváltam, utána volt egy időszak, amikor a fiam nem beszélt velem, ami nagyon-nagyon rosszul érintett, és itt tök rosszba voltam, akkor ugye volt feleségem, meg minden, és elmentem egy pszichológushoz 2 alkalommal, és a másik alkalom, amikor kijöttem, és így elvágták az egészet. Tehát minden, a fiam azonnal beszélt velem, és a volt feleségem, és azonnal minden. Tehát így. De nem azért, mert a pszichológus igazándiból nem mondott semmit. Annyit csinált, kérdéseket tett föl, én meg így ennyit csináltam. Tehát ő nem mondott, hanem kérdezett. Igen. És én meg megtaláltam magamban a válaszokat. De ezt egyedül is megcsinálhatod otthon a kádban, ugye? Igen. De mégis klassz dolog együtt csinálni. Meg szerintem az is, bár ez lehet, hogy most csak egy ilyen szivárványpuki, az is... Szivárványpuki. Nem baj, ezzel elmondom. Mond. Hogy azt mégis jobb hallani, aki már átment, és van egy tapasztalása azokra a dolgokra, hogy ő hogy csinálta. Jó, de ő az, aki pszichológusnál voltam, ő nem... Ő nem ezt most csak általánosságban mondom. Igen, amúgy igen. Mert hogy mi is azért hallgatunk többek között téged már, tapasztaltál igen. valamit. És... Ugyanazt, amit ti. Ugyanazon mentem keresztül. Igen, csak lehet, hogy már te átmentél rajta, és igen. Van egy másik tapasztalásod, és igen. Ezt el tudod mondani. Lehet. Igen. Ja, kitartás. Igen. Tehát az a lényege, hogy csináljátok, bátran legyetek kócsok, családállítók, bármi, ne akar segíteni, és szard le a másikat. És élvez az egész arról szól, hogy visszatérve a bőséges videókra, hogy élvez az egészet. Tehát itt nem arról szól, hogy te segítő legyél, ne akarják kócs lenni, mindegy, hogy mi van írva a névjegy tábládra, vagy mi ez a névjegyedre, mindegy. Te élvezd ezt, és imád, amit csinálsz, és tapasztalj benne, és az egész, hogy ez legyen a videó lényege talán, hogy az egész rólad szól, hogy te önmagadat fedezed föl. Tehát nem a másikért csinálod, magadért csinálod. És ez legyen egy coachnak szerintem minden segítőnek ez, hogy ezt magadért csinálod, mert te ebben tudsz kiteljesedni. És de egy művészet is
mikor lesz egy művész, mikor lesz jó az ő darabja, amikor magáért csinálja, hogy ő magából a legjobban akarja kihozni a legjobbat. És így születnek a legjobb darabok. És ez pontosan így van a kócsolásban is, hogy akkor születnek a legjobb kócsok, amikor te ezt rólad szól, magadról, mint a kócsról. Igen, és ne kérdőjelezd meg magad, mert szerintem még ez az, ami sokszor benne van, hanem tényleg csak nyilvánulj meg, és csináld, ami jön belőled. Igen, pontosan. És akkor írhattok rutintáblát, vagy nem tudom mi, napi rutin, meg ilyeneket kitalálhattok, de az egész lényegtelen lesz, mert ha akarja csinálni, úgy is fogja, nem akarja csinálni, úgyse csinálja. Tehát tök mindegy, hogy te mekkora programot raksz oda neki, ha csinálni akar, úgy csinálja, nem tudsz valamit kezdeni. Jó. Jó? Megválaszoltuk? Meg. Jó, akkor bátran nyomjátok. Köszönjük. Sziasztok. Ja, és igen, még egy dolog, igen, sziasztok. Csak még egy dolog, hogy te, amikor elmész segítőhöz, akkor pontosan le fogod tudni vágni, hogy ő milyen segítő. Tehát most már megnézted ezt a videót. Tehát egy olyan segítőhöz megy, aki, igen, ezt így kell csinálni, igen, majd én jó lesz, figyelj, eljössz hozzám, és én majd meggyógyítalak, majd ezt kell csinálnod, vedd be ezeket a cseppeket, és ettől meggyógyulsz. Ha ilyen segítőhöz mész, akkor tudd, hogy rossz helyen, nem válsz rossz helyen, most érted, jó helyen vagy mindig, ahol lenned kell, csak hogy akkor ismert fel, találj magadnak, nem véletlenül vonzódtál egy olyan segítőhöz, mindenki olyan segítőhöz fog menni, ami neki való. Tehát, hogy menj érezz rá erre. Érezz rá, csak ennyi érezz bele a segítőhöz, akihez mész. Köszönjük. Sziasztok! Sziasztok!